Üdvözöllek a CO3 új generációs online ügyviteli rendszer bemutatóján. Bemutatónkkal két ügyfélbarát újítást ismertetünk. Egyrészt az új felhasználóknak megkönnyítettük a regisztrációt, másrészt pedig az üdvözlőképernyőt a táblagépek felületéhez igazítottuk. Írjuk be a böngészőbe a CO3 webcímét. Miután bejött az oldal, kattintsunk a regisztráció menüpontra. A regisztráció rendkívül egyszerű, és csupán néhány pillanatot vesz igénybe. Töltsük ki a megfelelő rubrikákat, fiókunk elérési címét, nevünket, cégünk vagy szervezetünk nevét, adjuk meg e-mail címünket és az általunk választott jelszót, melyet még egyszer megerősítés céljából be kell írnunk. Ezt követően adjuk meg telefonos elérhetőségünket, majd válasszuk ki a számunkra megfelelő csomagot. Ezt követően adjuk meg az alsó dobozban látható kódot, és végül olvassuk el az általános szerződési feltételeket, valamint az adatvédelmi tájékoztatót. Ha ezekkel is megvagyunk, akkor kattintsunk a Hozd létre a fiókomat gombra. Korábban a rendszer ilyenkor egy aktiváló e-mailt küldött az általunk megadott e-mail címre, ami egyes e-mail rendszerekben késve érkezett meg, vagy egyszerűen csak a spamek között landolt. Az új regisztrációval ez azonban már a múlté. Miután beléptünk, az üdvözlőképernyő fogad bennünket, melyet szintén megújítottunk. Az üdvözlőképernyőt ugyanis a táblagépek felületéhez igazítottuk. További részletekért kattints a honlapunkra. Irányítsa velünk céges ügyeit.